Éppen ilyen esős borongós nap volt, amikor még a vörös csillag világított a pártház tetején, és az ellenzéki kerekasztal pártjai először szólaltak föl a kormányzópárt értekezletén. Akkor még városi tanácsnak hívták a polgármesteri hivatalt, és Kovács Jánosnak a város első emberét. Ebben a történelmi helyzetből indult útjára a szekszárdi közösségi televízió. Érdekes helyzet volt. 87-88, ez már egy ilyen az olvadás időszak, hogy így mondjam, és érdekes módon annak idején, mint ez utólag kiderült, nem a tanács, akkor még úgy hívták, szerette volna ezt nagyon, hanem inkább a párbizottság, mert akkor már egy ilyen demokratikus fordulat előkészítése folyt a háttérben. Én azt gondolom, ezt annyira pontosan nem tudom, csak is utólag gondolkodtam ezen, és ez tulajdonképpen egy politikai nyomásra országosan megalakultak ezek a televíziók. A három évtized alatt számtalan változás ment végbe, volt, hogy nem működött, volt, hogy három televízió is egyszerre Szekszárdon. Az alapító főszerkesztő véleménye szerint a tévé legnagyobb értéke, hogy ma is megvan és szolgáltat. Persze, mint mindenhol a nézői szokások itt is megoszlanak. Nem köszönöm, nem szoktam helyi tévét nézni. Minden városnak kell saját. Miért? Hát, népszerűsítjük a városunkat, stb. Szoktam nézni, szoktam. Nyugdíjas vagyok, ráérek, napközben is, vagy este is. Mit kap meg egy helyi televíziótól? Hát a híreket leginkább. Természetesen a helyi híreket, abból a szempontból biztosan. A Tolnatej Televízió ma már regionális szerkesztőség. A megye számos pontján fogható, és pécsi központtal Baranyában is működik. És hogy mi a szép a tévézésben? Ez egy nehéz szakma. Egy bonyolult szakma, nehéz szakma. Itt okosnak kell lenni, tehetségesnek kell lenni, és sokat kell dolgozni. A televíziózás szakmai tartalma mellett fontos a műszaki biztonság, amit a kezdetek óta biztosít a TAR Kft. Számunkra.